Összesúfolva bennük meg annyi kibontásra váró gondolatszál. Kedves időtlenség, fehér ingem lesz, szívet rajzolsz, illatod és színed lesz mankó. Vigasztalj, taníts meg újra járni, lehajtott fejjel számolod. Jó az a kis szellő. Ma délutántól mondott viszonylag szelesebb időket. Meg estére vihat. Ja. Jó lesz a sátrazás. Vagy a kilátó? Hogy elég erőteljesen. Igen. Hát riasztás van egyébként talán. Igen. Hagyjuk is. Szia uram! Mi volt a mai nap? Milyen távot tettünk meg? Mik a tapasztalatok? Mit teszel? Sós magyarul. Pótlom a sót, az, amit ugye kizzadtunk, és helyetted is, nyilván. Honnan indultunk? Bakonyszentlászlóról indultunk, 7 óra után nem sokkal, és most itt vagyunk Ravaszdon, ez volt körülbelül egy 20 km-es táv, egész jó időt mentünk, és most épp timelapse felvételeket fogunk csinálni a Pannonhalmi apátságról és a naplementéről. Innen Ravasd valamilyen nevű kilátójából, ami nagyon szép. Ott van Ravasd. Honnan jöttünk, és haladunk Pannonhalma fele. Ádám, szerinted milyen lesz itt aludni a kilátóban? Szerintem sok volt a síp. Hát sok lesz a síp. Szóval pozitív élmény lesz, úgy gondolom. Elsőfokú viharjelzés vagy riasztás? Elsőfokú zivatar, felhőszakadás, a szél az most ide lépés. A szelet már érezni, meg hallani. 45 km/h-ra írta így az este folyamán. Milyen volt az első kilátóban töltött éjszaka? Jó volt, csak a közeli buli kicsit elmosta az álmomat. Mondjuk így, tehát nehezen tudtam elaludni. De azután sikerült. Meg kicsit túlöltöztem, úgyhogy izzadtam. És néha fújt a szél, úgyhogy remélem nem fáztam meg. És mennyit aludtál? Szerintem egy 4 órát. Az szép. Igen. Több mint a 2. Szerintem én kb. Annyit aludtam. Vannak a viszonyegeiben. Megvannak, de sose kellemes reggel az ébredés. Most is ez van. Zoknit kell cserélnem, mert a másik kicsit elhasználódott a vízfolyagok miatt.
úgyhogy iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljatok, kövessetek, meg a TikTokot is nyomassátok. Sziasztok! Mi a helyzet? Nem szorgok. Egyet fordítok, aztán megszem. Szárad az okni? Szárad. Ezt a fura szagot nem tudtam kiszedni. Mennyit pihenünk itt? Most van 10:36. Ja, azt akartam megnézni. 6,7-et mentünk. Eddig. Szerintem több ráérünk. Ja. Amin már mentünk, nem? Kifele megtöltjük a palackokat. És akkor ugyanonnan megyünk tovább, ahonnan mentünk, ugye? Tehát az az út. Az már igen. egyezik teljesen, mint A tavaly. templomtól, igen. Jó. És akkor Écsen is ott kéne egy pecsétet szerválni. Na jó, lehet, hogy egy picit eldőlök. Mert a lábamat nem kéne lógatnom, de nem tudom máshogy ezt megoldani. Gyönyörű várni. Rakod? Na, ismernek minket. Az igen. Híresek lettünk. Hello! Ó, ne! Az a helyzet, hogy még durvább villámokkal és esővel teli zivatar várható hajnalban, szóval egy ilyen gyönyörű szép villámhárítós kilátóban aludni, mondjuk úgy, nem túl nyerő ötlet. Ráadásul Gergő lába még rosszabb lett, úgyhogy úgy döntöttünk, ma inkább keresünk egy szállást a közelben.
Túl sirámon és dühön nem tornyosul, csak árnyak réme. Évek átka bár körülleng, nem találhat rettegésben. Nem bánok keskeny kapukat, sem büntetést tekercseken. Én vagyok sorsomnak ura, magam kormányzom lelkemet. Milyen régi járgány ott. Csak így látnám valahol, nem is gondolnám, hogy ez működőképes. Hova érkezem meg? És olyan motiváló. Hú, a hangyák ott nagyon nyomulnak a táskámon, megint. Szóval gyerekek, állítólag erről a helyről nézte második Rákóczi Ferenc 1704-ben Forgás Kuruc és Heister Labanc Akkor Forgács Kuruc és Heister Labanc, ha már így elköltött. Nagyban még Y-nal írták a Rákóczit. Fun fact. Amúgy külföldön, amikor próbálják kiolvasni a nevemet, volt egy szálláson, azt mondják, hogy Nagy. Jól hangzik, mi? Nagy. Nagy. Jó napot! Jó napot! Jó napot! Szóval most találkoztunk 3 hölgyel, itt a Rákóczi kőnél, Csanak és Győrújbarát között, akik ugyanúgy a Camino Benedictus csinálják, mint mi. Mi ugyebár szombaton indultunk, volt a pénteki 0. nap, az utazós nap, ők viszont vasárnap indultak és behoztak minket. Szóval ezzel mindenféle önbecsülésem elszállt. Szóval helyén kell kezelni magunkat, meg a saját teljesítményünket, azt gondolom. Illetve igazából úgy is meg lehet közelíteni, hogy óriási tisztelet ezeknek a hölgyeknek, hogy ilyen hamar megtették ezt a távot. Még azzal együtt is, hogy nyilván mindenki máshogy csinálja az utat. Máshol száll meg, máshogyan száll meg. És akkor ennek jegyében viszi magával a felszerelést. Ami nálunk láthatóan azért sok. Ádám, te Szóval ebből a 2 táskából, ahogy a Gergő a hölgyeknek elmondta, ebből a 2 táskából is jól látszik, hogy néha vadkempingeztünk. Sőt, a kilátóban alvást ugyebár az mindig az ére a pont, tehát azt tartogatom mindig, amikor még nem csodálkoznak eléggé, hogy az igen, akkor be kell dobni egy ilyen kilátóban is aludtunk. És 3 napig nem fürödtünk. De tisztálkodtunk, csak nem a klasszikus fürdés vagy zuhanyzás kell ez alatt érteni. Én például még hajat is mostam abban a 2 napban. Az erdő szélén. Egy ilyen... Mi volt az, egy ilyen kaszálószerűség? Igen. Ja, egy ilyen kaszáló, le volt éppen nyírva. Nem, egy kaszálószerűség volt. Hát egy kaszáló volt, vagy egy kaszálószerűség. Nem tudom, már nem emlékszem annyira, de a lényeg az, hogy szimpatikus volt, és akkor ott megmostam a hajamat hideg vízzel, és nagyon jól esett.
esik eső, szakad, hidd el, rózsám, hogy itt hagylak. Látod, rózsám, hogy nyergelek, mégsem hiszed, hogy elmenjek. Lovam lába indulóba, magam pedig búcsúzóba. Vess utánam egy pillantást, többet úgyse látjuk egymást. Na, tehát az történt, hogy eláztunk, és még várhatóak zivatarok. Ami az a baj, hogy a bekötözött lábamnak, ami ugye vízholyagnak indult, és vérholyag lett belőle, de már az is kifakadt, nem annyira kedvezne, mert hogy szárazon kéne tisztán tartani. Úgyhogy most 10 000 lépést megtettem így. Ezek szerint úgy néz ki, hogy eddig tartott az út, mert még délutánra is mondott zivatorokat. Ráadásul nyílt terepen, nem tudunk behúzódni sehova. És azon a nyílt terepen már rengeteg eső esett, ami azt jelenti, hogy magas, nedves fűben gázolnál kilométereket, és Gergő esetében elég. Ez azt jelenti az én esetemben, hogy vége a játszmának. De folytatjuk valamikor. Mondjuk úgy a csúcstámadás előtt én most visszavonulót fújok. Még visszatér. És most megnézem, hogy valóban elindítottam a felvételt. Még áll előttünk azért egy 6-7 kilométer, szóval ez most meg ilyen túlélő funkció. És te hogy éled meg ezt a lehet, hogy utolsó szakaszt mégis?